tehát a különbség, az alapvető különbség a nocicepció és a fájdalom között? Ez a diagram itt mögöttem vizuálisan is segít neked a tájékozódásban. A teljes folyamat a nocicepcióval startol. A megfelelő receptor felveszi az ingert, átalakítja, elszállítja a központba, módosítja, magasabb agyi központba szállítja, majd az agykéreg tudatosítja. Ez volt a nocicepció 5 lépése. Ezen az útvonalon semmilyen szubjektív lehetőség nincs. Minden az anatómiától függ. Amennyiben egészséges a rendszer, nincs anatómiai eltérés, sérülés, akkor minden emberben azonos módon zajlik, objektív a folyamat. Amikor bekerül az ingerület az agykéregbe és tudatosul, na akkor válik komplikáltá az ügy. Az agy, mint egy séf, megfűszerezi az alapot, és hozzáad a nocicepció által beszállított információkhoz. Természetesen minden adalék, amit hozzáad, itt már egyénre jellemző, szituációfüggő, azaz szubjektív. Innen kezdve már természetesen semmiképpen sem beszélhetünk anatómiai, objektív jelenségről, hisz mindenki valóban másként éli meg a fájdalmat. Pont ezek miatt. Érzelmi, emocionális információkról van szó elsősorban. Emlékeim szerint ez kellemetlen volt már korábban, vagy még éppen elviselhető. Ez alapján sorolja majd be az agyad. Asszociációval megtanulta az agy, hogy amikor ilyen információi érkezett legutóbb, akkor ez és ez történt. Másik agyi központot kellett aktiválni, ami végül kellemetlen vagy kellemes élményhez vezetette. Következő alkalommal már azonnal asszociál, összekapcsolja az agy a megfelelő idegpályákat és döntést hoz. Mondhatjuk, hogy ez az igazi mesterséges intelligencia, és ez bennünk van már kezdetektől. Csak nem mindenki tudja. Egyéb faktorok. Elég diplomatikus voltam, igaz? Na de nem lenne elég az egész dia arra, hogy egyenként átvegyük ezeket, de gondolj itt például a páciens korára, ezt már említettem előbb, általános egészségügyi állapotára. Van-e mondjuk más betegsége éppen? Kap egy gyógyszert? Az hogyan hat az agyi feldolgozásra, a májra? Pszichológiailag érte-e stressz aznap? Milyenek a munkatársai? Van-e párkapcsolata? Vagy milyen az időjárás? Fronthatás, nyomásfokozódás az agyi erekben? Depresszív esős az idő, vagy a Karib-tengeri üdülőhelyen van éppen. Szóval érthető, hogy ezek mind befolyásolnak. De mit? Mit befolyásolnak? Figyelem, nem a nocicepciót, hanem kizárólag az agyi hozzáadott faktorokat, amit itt láthatsz, amiből így együttesen lesz fájdalom. Ami még ma is a legmisztikusabb, egyére jellemző szubjektív érzet és megtapasztalás. Talán érthető most már, hogy miért.